Ivancsics kiemeli magának, Barát még pályán tartja, nem ilyenkor látszik, hogy mit jelentene mondjuk ballábasként játszani a bal oldalon, de Barát megoldja, és közelít a kapuhoz. Múlt héten messziről gólt rúgott, most pedig övé az első kapura lövés. Lovrić elől, tehát a négy védőből három ilyenkor előre húzódik, plusz ott van Délceg, aki kimondottan jól fejel a 28. perc végén. Ott a hosszú sarok, és kapufáról jön le a labda, Ignjatovics fejesét követően. Úgyhogy Rózsa is szerintem még hozzáért a legnagyobb lehetőség eddig a meccsen. Ignjatovics jön, tudja, hogy kapja is majd a labdát. Nyúlt érte Rózsa, meg nem esküszöm, hogy pontosan ő is és a kapufa is hozzáérte. A kapufa szinte biztos, én úgy vettem észre, hogy egy hangyányit talán ő is. Vécsei nem tud felgyorsítani, Simon akadályozta meg ebben, aztán Ivancsics nyúl alá a labdának. Jó labda volt! Rózsa kettő védés egymás után. Abbas! Sem a kapáslövés, sem az ismétlés nem tudta begyötörni. Szédületes volt egyébként a labdája Ivancsicsnak. Ignjatovics nagyon nézelődik, hogy hol lenne bárki, aki meglátszható, vagy szétárja a kezét és mutatja, hogy nem nagyon marad más, mint hogy alárugjon a labdának, aztán majd lesz, ami lesz. Ehhez képest Hajszál pontosan tette oda cipőre, és ebből van gólhelyzet. Sőt! Egy vécsei gól is van belőle! Vezet a Honvéd! Hát ez nagyon érdekes volt, saját térféről jött szabadrugással a Honvéd, Ignjatovicsnak nem volt ötlete, úgyhogy Hajszál pontosan odaívelte a labdát Ivancsicsnak, aki lekészítette, és így aztán három húzásból jut el a gólig Márko Rossi együttese. Ez egy lövése mindenképp jó, Simon és Kemenes! Először kell, hogy hozzátegye a magáét a meccshez. És lövőhelyzet, lassan ugraik! Mekkora gól! 66. perc, és ami nem ment, szinte üres kapu zicserekből ugrainak a múlt héten az Újpest ellen, azt most korrigálja egy jó 20 méteres lökettel. Egyenlét a Szombathely. Diaby, szép megelőzést láttunk Guzmicstól, és Guzmics kapja vissza már a kényszerítőt, szép játék. Már másodszor a kényszerítőre Guzmics ér oda, aztán viszont eltalálja az ellenfelét Sárga, és neki volt már, Guzmics kiáll. Vajon kitart-e a lendülete? Behátrálnak róla egyelőre, még mindig Nagy Gábor. Nagyon jól hozza föl. Leadni nem sikerült a labdát, de így is jó helyre került. Iszlai, Radó gólhelyzetben, Radó és Kemenes óriási védése. Aztán pedig a fejesnél lepattan a labda egy honvéd játékosról. Még kétszer hozzáér Halmosi, egyszer lőtt, egyszer róla is csak pattant, és aztán már lesz.